még appelláltam, hogy így mondjam, állandóan kivereltékeztem, és éreztem, hogy ez csak azért van, mert nem fogadok szót. És jön a lélek, hogy eddig miért szomorkodtatok? Eddig is itt voltam köztetek. Mi oka volt a szomorúságnak? Most látom, felbuzdultatok, hogy a testvérek énekeltek, akkor jött ez a kijelentés, és én is éreztem a szívemben, hogy nagy örömöm van, tudnék táncolni, és még ide jönni se tudok. És akkor az Úr újból mondja, hogy szeretlek benneteket, örülök, mikor ti is örültök. És hogy is mondta, hogy mivel többségetek már az enyém, valaki még lehet, hogy nem az Úré, többségeteknek nyitva lesz a menny, és van miért örülnem, nem kis dolgok ezek, de ezt nehéz elmondani, mert minden erőm kimegy, mikor kapok jelentést. És úgy jön, hogy elég jönnek a drága szavak, németül, meg oroszul, meg minden, és legtöbbször az jön, hogy én az Urat imádom, ich liebe Reis, sokszor jönnek ezek a szavak, amit én nem is tudok, de jön, és akkor leáll ez az imádat, és akkor jönnek a mondatok. És csodálatos, először a halleluja jön, és akkor alig van erő már, és akkor jönnek a drága szavak, de nem mindig tudok kijönni, mert szinte erőm sincs már. De olyan nagyon boldog vagyok, hogy én, aki senki, kapok az Úrtól ilyen szavakat. Ezt nem lehet elmondani, ott jelent. A másik gyülekezetben is voltam, és ott nem mertem. De volt, amikor Erzsékébe bíztam anyukádra, és akkor jött olyan szó is, amit ők még nem is tudtak a maga. És mondom, hát mennyasszonynak is jár, de tudjuk nekem. Már láttam előre a mennyasszonyi ruhába. Marva, ugye úgy hívják még, a neves írtát. A gyönyörű hosszú ruhába is. Mondom, mégis itt láttam Magyarországon, nem ott. És tényleg itt esküdött, én nem tudtam ott lenni, mert nem jól éreztem magam. És mondom, hidd már, hát itt láttam, és ott tudtam meg, hogy itt esküdött. Ez egy olyan csodálatos, miért ott arra az Úr, hogy kapjam ezt. Hát mondjuk én már 15 éves koromban az Úré voltam, és az én nagyszülőm és másik nagyszülőm mind az Úré voltak. És gondolom, hogy ez a sok-sok imádat meghallgattatok az Úrtól. 7-en vagyunk testvérek, és 3-an vagyunk az Úré, de a többi is az lesz, mert mind azt mondja, olyan csúnya kijelentésük van, mert ők nem tudják, mit mondanak. Én is úgy teszek, mint az Úr Jézus, hogy aki még átszúrta, és azt mondta, Istennek nem tudja, mit cselekedett. Hogy én azért imádkozzak, jöjjetek, mert én be vagyok vágódva az Úrnál. Nekem olyan szokon esett testvérem, hogy ilyet mond nekem a testvérem, hogy miért az Úr nem egy főfelügyelő, hanem mindeneknek a teremtője és Ura. Én még imádkozni is úgy imádkozok, és Isten, ez a fontos, ezt jegyezzétek meg jól. Csak alázatban és teljes odahajolva. Az én apám már idős volt, katona is volt, és mégis térdepelt, fájt a térdje. Én nem tudok, mert műtve van a térdjem, egyszer úgy elestem, hogy porcelánás minden van. De azt tudja az Úr, és én mondom az Úrnak, hogy ugyanolyan teljes szívvel jövök hozzád, Uram, mintha térdepelnék, és az Úr látja a szívünket, ismeri, és nagyon tudok örülni, és a testvéreknek is azt mondom, aki még az Úrtól nem kapott olyan csodálatos érzést, hogy senki nem érdekel az Úr, Jézusban szinte szerelmesek vagyok. Csak arra érte, hogy már ezen átment, és úgy higgyék testvérek, hogyha mondja ez a drága kiállóban, hogy vasárnapunk itt, hogy nem tudja, hogy mire jön. Mondom, hát arra, hogyha nem leszek, akkor ott vagyok az Úrnál. És nekem nem. És testvérek, még egyet hagyd mondjak, ez nem véletlen, hogy akik testvéreim hívők, és meghaltak haldokló idején, mosolyogott, szép volt az arcuk, aki öcsém meg mondtam, imádkozunk érted a gyülekezetbe, hogy beteg vagy, rázta a fejét. Az meg úgy szenvedett testvérek, hogy kirohant a menye az én testvéremnek, mert nem bírt, hogy ordít. Na most tessenek híven. Akkor én dolgoztam klinikán, és megfigyeltem, hogy a különítőbe, amelyik
beteg, hívő volt, az olyan csodálatos mosollyal ment el, aki nem volt hívő, meg borzasztó csúnya volt az arca, és szinte vigyorgott, nem lehet elmondani, és azt mondta, Uram, már itt látszik, hogy kik a tiéd. Úgyhogy ahogy élünk, és legyünk példák, én is hozzámentem a férjem, bocsánat, hogy már mondjuk hosszabban. Aztán olvastam pedig az igéből, hogy nem szabad csak hívőhöz menni. Tehát mit csináljunk, ha megszerettem a férjemet, ő meg engem, hozzámentem, ott végig vádott a lelkismeret Isten, nem fogadtam szóval. Olvastam az igében, hogy megnyerhetem. Hát akkor nincs semmi baj. Én nem fogok az Úrhoz könyörögni, úgy fogok élni, hogy megnyerjem. És így volt, testvérek, eddig volt a férjem a bűnbe, az magától nem bűnt valami, magától mondta el az Úrnak, hogy ő megtért, és Uram, Te tudod egyedül, hogy csak gyilkos nem voltam, más minden. Az egész gyülekezet előtt ezt kijelentette, és tessenek elképzelni, úgy kellett, hogy éljek, böjtölve, könyörög az Úr, hallja, mit mondok, könyörögtem, böjtel, hogy az Úr megmentse a férjem, én hozzámentem egy hitetlen ember. És mindig ez járt az eszembe. És a jó atya meghallgatott, és olyan komoly megtérése volt a férjemnek, hogy Maruzsán testvér, mikor alámerította, azt mondta, hogy ennél komolyabb megtérés nem kell, Pistához magához szorított, az csókolt. Annyira meg tud térni valaki. És ezt kívánom a testvéreknek, ne érjék be akármivel, hanem érezzék a szívébe azt a nélkülözhetetlen örömöt. Én ha beteg vagyok, azt mondom, hát Úr Jézus, akkor én most megyek hozzá, és ezért mondja a Biblia, hogy az Úr gyermekének nem kell félni, nem halál, átköltözés. És az már érzi itt a földön. Ma az Úrral vagyunk kapcsolatban, és alig tudunk úgy beszélgetni, hogy egy-két mondat nem mindig az Úr legyen. Azt mondja nekem, ki mondta az egyik szomszéd lakó bejár vízért, még vize sincs, de káromkodik. Azt mondta, vegyek azt a nyakláncot, azt a keresztet a nyakából, és ebbe a házba ne jöjjön be, ha káromkodik. És azt mondja, én velem akármit beszél, én mindig az Urat hozom. Akármiről beszélünk, mindig az Úrnál tört ki, mondja meg. Hát mondom, mit gondolod miért? Engem semmi nem érdekel, csak az Úr. De ő nem ártott nekünk, de itt még egyszer mer káromkodni, vizet se kap, és ide nem jönnek. Úgyhogy testvérek, higgyék el, minden azon múlik, milyen az életünk. És akkor nyerünk meg valakit, a teljes szívvel akarunk. És mond az úgy szeres fel a barátodat, mint te magadat. És én akkor esik jól, volt, hogy ebédem odaadtam másnak, vagy annak még annyi se volt, mint nekem, akkor én levetettem, odaadtam. Most is az van, hogy adnék sok mindent, de én nem bírom oda cipelni, hogy kéne írkodni, hogy egy táska holmit adnék, adták, de nem jó rám, és én meg adnám. Bocsánat, hogy sokáig nem értem. Köszönjük.